Sziasztok, Zazoka vagyok, folytatom tovább a Cyberpunk 2077-et. Most gyorsan ránézik az időre, kb. Másfél órán lesz erre a felvételre. Ennél, annál több biztos, hogy nem. Oké. Okay. És akkor várjuk a játék betöltése. Aha, ja. Ez volt az. 11. Ez volt az. Elkezdtem a felvételt és ugyanezt elmondtam. Milyen vagány. Meg végre játszok a játékkal, már alig vártam, és... Úgy elkezdtem tüsszögni, mint annak a rendje. Pedig előtte fújtam ki az orromat. Na jó, és inkább újra kezdem az egészet. A franc, tehát hogy itt... Franc se fogja ezt itt fejbe tartani, meg kivágdosni. Inkább újra kezdjük a felvételt. Jó. Come on! I swear I won't completely kill you. Igen. Igen, és ugye ilyenkor ugye fönt is vannak, lent is vannak. Mármint ugye emberek. Figyelni kell, viszont itt csinálunk egy hekkelést. Igen, mert nem. Ott van. Egy biztonsági löveg, bepingeljük. Hey, don't be scared. És... A támogató üzemmód... Az most nekem nem kell. A szövetséges üzemmód... Pedig... Ha jól emlékszem, hogy ezt bekapcsolom, akkor elkezdi őket lőni. Nem biztos, ha jól emlékszem. És hát nem akarok harci módba kerülni. Tehát... Ez lesz az... Ez lesz a milyen így. Ó? Gyorsan, nehogy észrevegyem valaki. Á, illetve mentek egyet. Föl tudok én oda ugorni? Innen? Szerintem nem ugrok ilyen magasat. What the fuck? Ez mi volt? Mi az, hogy... Á, nem, sajnos nem tudok olyan magasat ugorni. Innen már csak-csak. Innen már csak-csak. Hoppá! Jaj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 
Üveg. Asszus. Jó. Hú, ott szembe is van egy. Ács! Ez mi ez a hülyeség? Ja, hogy szerintem rossz helyen jöttem föl. Bassza meg. Ez teljesen felesleges volt. Tudjátok, most azon az oldalon jöttem föl, tehát... Ó, azt a mindenit. Ja, ti nem láttátok, mert ugye újraindítottam a felvételt, így van. Tehát, hogy az előbb azon az oldalon jöttem föl, és át kellett ide jönni. Most ugye, ezen az oldalon jöttem föl, és fölugrottam, de valamiért ugye ezt nem reagálta le a program, hogy én már itt vagyok ezen az oldalon, ugye menjek el arra az oldalra, és akkor jöjjek így vissza. Szerintem ezt kinyírom, gyerekek, nem gatyázok vele. Jó, akkor mehetünk tovább. Itt amúgy hogy? Ja, itt sehogy nem lehet följönni, jó. Azt hittem, hogy itt is van egy út. Ugyanis azon az oldalon van szintén egy... Ó! Na, ez lehet, hogy majd megtudunk történetet a helyről. Tehát, hogy ott volt egy... Volt rohadt mentés. Volt egy mozgó lépcső ugyanúgy fölfele. Még már csak sikerül már kimondani, meg oda koncentrálni. Miről van szó? Eyes open now.
What's going on? You have company soon. Scan here right away. That bad. Matilda K. Rose, állatok. Körözés alatt Night City-ben a tűzre érzékeny. És van ellenállása a elektromos fegyverekkel. Akkor viszont a leltárnál, mert ez elektromos fegyver, ez nem lesz jó. Ez akár maradhat is. Vegyi sebzés mérgezését. Szerintem nincs. Ott van hősebzés. A snipernek hősebzése van. De viszont ez tudja, hogy nem lesz jó. Ennek igazából semmilyen nincs. Tehát nincsen... Mondjuk én nem akarom megölni. Ugye ehhez van berakva a nem halálos mód. Várjátok, van még itt esetleg olyan, ami jó? Fizikai sebzés... Hősebzés. Ennek van hősebzése. Á, de viszont nagyon kevés. Ez is mondjuk. Tehát most csak a DPS-t nézem. Értitek? Akkor lehet, hogy... Akkor talán ez lesz a jobb. Hogyha éppenséggel ezt kell használni. Nem rakok be semmi távcsőt. Jó, intézd el Saskashot. Aki ő, igazából. Tehát csak ő van itt. Csináltunk neki egy betörés protokollját. A fegyverzavar blokkolva, tehát az ellen védve van. Nem tudom, hogy az a másik jelecske az mit jelent. Tehát, hogy ellenáll a következőknek, ott jobb oldalt ugye nézem. Ó, 15 000 kredit jutalom van rá. És a utcai szint az a SC, ugye, ha jól tudom? Na, jó. Tehát ártalmatlanítani fogjuk. Mondjuk úgy, hogy most megölöm, vagy nem ölöm, meg majd kiderül. Tehát 50% a hő ellen, az elektromosság ellen. És az a másik, az nem tudom, mi lehet. Azt jó lenne meg tudni. Na, de akkor az a lényeg, hogy betörés protokoll. Jó. Már megnézzük, hogy el tudunk-e indulni. 55, 1C. Öt, egy C, öt, egy C, öt, egy C, öt, egy C, öt, jó, is nézzük. És ugye ez is megkapta a szerencsétlen játék, hogy hát ez túl egyszerű, meg, basszus, tehát, hogy ez nem ilyen koponyáknak csinálják ezt a játékot. De mindig van ilyen baromság, hogy ez nem jó, meg szar, meg egyszerű. Jó, hát de a legtöbb ember ez idegesíti. Lehet, hogy fogja is szétlövi a francba. Na jó, mindegy, értitek, tehát hagyjuk. Hagyjuk. Mondom, tehát ami szar, az nagyon szar, ami meg nem szar, már az is szar. Szerencsétlen játék. Én szerintem meg tök egyszerűen megcsinálták. Ennyi. Ez meddig jó? Mert ugye, na hát most az... Várjátok, Ácsi, azért még nézzünk jobban körül. Mert itt én emlékszem valami falakra. Igen, mert itt én nagyon sokat elpecsöltem. Most lehet, hogy igazából csak meg kéne csinálni azt, hogy kéberhiba előidézése, Ácsi. Tehát kéberhiba előidézése. És bum! És bum! És bum. Jaj, mami, hol vagyunk?
Jó, ez a Matilda, ez durvább lesz, mint amire én emlékszem. Plessid védelem, behatolás. Ó, basszus, hamarabb észnék kell lenni. Ramon visszatöltődött már? Igen. Jó. Töltés. Várjátok, visszatöltődik a élettereje. Húha, ennek mi volt a megoldása? Keresd meg az ügynököt a moziban, hát... Nézzük csak meg. Ilyenkor elmenekül a rohadék? Nem, ez nagyon gyenge, ez gyenge. Eddig még, amivel jobban le tudtam vinni a életerejét, az ez volt. Fussunk egy picit. Megint fussunk egy picit. Ezek a falak szerintem ezek mások. Nem, az a baj, hogy nem tudok oda koncentrálni, hogy most mi is folyik a képernyőn. Nem. Elkapja már, elkapja már! Töltötte? Fú. Hol van?
Ne, hova jöttem be? Mami. Hogy állunk a rammal? Most segített Placid. Na jó, hát nem tudom, hogy ezt vissza kéne nézni, ezt a harcot. Az a helyzet, hogy most mi is történt itt. Mert csak így rohangáltam össze-vissza, aztán ugye próbáltam életben maradni. Aztán így ennyi. De ahogy nézem, hogy ugye itt a háttérben ugye ment a hackelgetés a Netwatch és a Placid között. Azért mondom, hogy basszus, tehát hagyjuk már, hogy nincsen itt hackelgetés, dehogy is, nem csak nem mi csináljuk. Ugye egy olyan karakterünk van, aki... Hát eldönthetjük persze, hogyha a hackelésre megyünk rá, akkor ugye nagyon jól fogunk tudni hackelni, könnyen. De csak bizonyos keretek között. Azért a asztali szerepjátéknál teljesen máshogy folyik a hackelgetés. Ott ugye a kibertérben, tehát amikor ott vagy, akkor a kibertérben is mozogsz. Na jó, nem akarok sok elmondani. Jó. És ennyi. Mert én úgy emlékszem, hogy ezeket a falakat, tehát hogy én itt sokkal, tehát itt máshogy intéztem el a csókát. Én ugye nagyon erős hacker voltam, tehát mondtam, hogy céges csajom volt, és már én az elejétől kezdve a hackkelésre mentem rá. És utána persze rájöttem, hogy a többit is kell erősíteni, de az elején nagyon... És ugye akkor ilyen szinapszis kiégéseket csináltam neki, meg ilyeneket, meg rejtőzködtem. És akkor ezeket a falakat is lehetett itt mozgatni nekem. Tehát ez a reklámképernyő. Meg ilyen hülyeségek ott van ott is. Na jó, mindegy. Tehát nekem a elején máshogy ment ez le. Viszont ahhoz képest, hogy ugye még mindig hardon vagyok, szerintem ez nem volt nehéz. Ha belegondoljátok, nem haltam meg. Ha belegondoljátok, nem haltam meg. Jó, volt, majdnem. Ó, majd kell csinálni, vagy venni, vagy kell csinálni set időszer. Hogy ne vennénk föl? Nem fogom használni. Látok, óvatosan menjünk, mert nem tudom, hogy még hol lesz ellenfél. Vagy löveg, vagy bármi. Itt voltunk egyszer fönt. Nem? De. Na majd mindjárt megnézem. Ott jöttünk föl, ott van, itt voltunk. Ezt a ágyút nézegették itt. Hát ezt most én bekapcsolom. Támogató üzemmód. Jó, bekapcsoljuk. Nincs itt ellenfél, csak azért. Mentünk egyet, basszus. Igen, itt jöttem föl, itt bújtam egy picit, ott voltak két vagy három tag. Aha. Csak ez zárva volt, ez az ajtó. Tuti. Tuti bizti szenszenzalék. Nem tudom, hogy döntsek majd. Még itt. Nagyjából sejtem amúgy, hogy fog dönteni. Szerintem
Úgy megijedtem. Szerintem a Netwatch ellen fogok dönteni, de csak azért, hogy megnézzem azt, hogy ki tudok-e csikarni, mert én most a izét ismerem, a Voodoo Boys-osoknak a útvonalát, lehetőségeit. És megpróbálom azt, hogy sokkal barátságosabb leszek velük, és ugye megnézem, hogy sikerül-e az én végigjátszásomhoz képest más hát ilyen továbbmenetet kicsikarni. Sok minden ugyanúgy fog történni. Nem bírtam ki, tovább néztem a Szovinak a végigjátszását, ezt a részt. És hanyadik rész volt az? Na jó, nem tudom, hát hogyha valakit érdekel, mert a Szovi máshogy fog dönteni. Ha valakit érdekel, akkor meg tudom neki majd mondani, leírni, mert most nem jut eszembe, hogy hanyadik résznél tartott Szovi, nem tudom, tizenvalahanyadik résznél. És akkor leírom neki azt, hogy akkor hanyadik résztől kezdve nézze azt, hogy akkor a Netwatch-nál mennyivel másabb lesz a sztori. És még a későbbiek döntéseit még nem is tudom. Tehát ugye nagyon óvatosan nézem én a Szovinak a végigjátszását. Azt tudom, hogy igazából akár a Netwatch mellett vagy ellen döntötök most, ugye? Tehát itt a ügynök ellen. Az a rész, az így is úgy is bekövetkezik, ami fontos a történetben. Na, szóval azért az asztali szerepjátékban azért nagyon bonyolult ott egy hekkelés. Tehát az több perc, nagy isten több óra, mire egy olyan komoly feladatot végrehajtotok, ami hekkelés. Hát azt beépíteni a játékba nem ár. Tehát ki fog itt ezzel ilyen játszani? Vannak amúgy hekkelgetős játékok, de nem is véletlenül nem kapnak olyan publicitást. Hát értitek? A legtöbb ember nem fog vele szarakodni. Szóval nem. És ez egy jó, ez szerintem talán a legjobb ilyen hekkelgetős, cybertéres vagy kibertéres magyarul story lánc. Szerintem. Vannak, tudjátok már, volt már két hackelgetős sztorink is. Egy hackeres sztorink. De ugye az más. Amúgy az is, azok is. Csak mögé kell pillantani. Hogy ugye milyen párbeszéd zajlott le, hogy az a idősebb kínai csóka. Kínai volt ugye, azt hiszem. És a fiatal hacker között. Jó ez. Invade him. We need access to the data. Clear? You must first. Proceed. Öreg western film. És nem tudom, hogy miért ilyen a képe, de lehet, hogy 3D-s, vagy valami ilyesmi. Ácsi? Igazából, most, hogyha picit lelőhetem a point, nagyon mi nem is fogunk mozogni a kibertérben. Tehát nem leszünk mi egy nagyon komoly hekkelgetős karakter. Bármennyit is rakunk a hekkelési vonalra, nem leszünk. Tényleg, hogy állunk amúgy? Ó, még nem léptünk szintet. Van még a képességpontokat elköltöttem. A szabad, tehát van még két pontunk. Az intelligencia. Az 12 lenne, ez 8, nem hiszem, hogy testre most szükségünk lesz, de ki tudja. Higgadság szintén 8, aha, jó, majd meglátjuk, hogy el kell dobni,
Én emlékeim szerint el kell majd dobni pontokat. Hogyha akarjuk használni a párbeszéd lehetőségeket. Tök vagány amúgy. Most is szeretem a Westernt. Sőt szerintem olyan ritka a Western film, hogy akár meg is nézem szinte azonnal. Régebben sokkal több Western film volt. És most akár ugye mondhatjuk a spagetti Westernt is. Ugye a olasz Western. Csak van neki egy ilyen gúny neve. Szegény olaszoknak mindig van valami gúny neve, ugye? Nem véletlenül van a Digo elnevezés. Azt gondolnátok? Nem tudom hányan tudjátok, hogy Amerikában ugye... Ha 30-as, 50-es években? Nem tudom, mindegy. Nagyon nem szerették a olaszokat. No, csinálj megint egy mentés, gyereke. Jó, most mondjuk nem lehet menteni. Jó, oké, semmi baj. Whoa, hey, easy. What did you do? Well, now we can talk in private. Just severed the connection to the rest of Pacifica. Gives us a little time. És ugye az a baj, hogy most... De jó, föl tudok kelni. Let's no. go. Any deal has to come quick. Mhm. Az a helyzet, hogy azért szeretném nektek bemutatni azt, hogy meddig tudunk elmenni. Tehát, hogy miről beszél. Tehát nem fogom itt az elején azt mondani, hogy mozgásképtelenné teszem meg ilyen baromságokat. Nem. Be akarom, hogy benne legyen ebben a videóban az, hogy miről beszélgetünk. Miről lehet vele beszélgetni. Just a second ago you tried to flatline me. And now you wanna talk? Flatline? No, just discourage. But it looks like I underestimated you. De ő Netwatch ügynök. Tehát ha valaki ugye ezt még ott a párbeszédnél nem látja. Tehát Netwatch. Találkoztunk egy Netwatch ügynökkel. Jó. Okay, no more fucking tangents. Fess up. Who are you? Bryce Mosley. Netwatch Special Agent. Can we talk? Had a specter on you, didn't you? Saw and heard all you did, you followed his orders. No idea what the voodoo boys are paying you, but our pockets are deeper. Amúgy nem tudom, hogy miért, de talán pont ennél a résznél kapott a Sovi pár negatív értékelést, nem tudom, hogy miért. Szerintem tök jól döntött a Sovi. Például mondom, én is most szívesen megnézném, hogy mi van akkor, illetve tudom, hogy mi van, hogyha a Netwatch-csal ugye beszélgetek. Really not my style this, but time's run out, friend. Jó, ezt visszatöltjük. Menjen a sunyiba, hát bassza meg. Ezt visszatöltjük, gyerekek, jó, ezt visszatöltjük. Hát végig akarom vinni a beszélgetést. Nem is tudom, miért esik így nekem amúgy a karakter. Jó, mondjuk a Sovi nagyon pörgette a párbeszédet. Sovi. Merre megyünk erre? Na és most már haladunk egy picit gyorsabban. Illetve elrakom a... puskát. Invade him. We need access to the data. Clear? You must first. Lazid? Ugye más párbeszédek vannak. Ugye itt most nálam, mint a Sovinál. Egy picit. Hey, easy. What did you do? Well, now we can talk in private. Just severed the connection to the rest of Pacific. Na, és pörgetjük a párbeszédet, gyerekek, jó? Pörgetjük. Just a second ago you tried to flatline me. And now you wanna talk? Flatline? No, just discourage. But it looks like I underestimated you. Okay, no more fucking tangents. Fess up. Who are you? Bryce Mosley,
Netwatch Special Agent. Can we talk? Had a specter on you, didn't you? Saw and heard all you did, you followed his orders. No idea what the voodoo boys are paying you, but our pockets are deeper. You trying to buy me out? Not at all. Consider it a counteroffer. Don't gamble your life on the boys. They aren't exactly known for their professional integrity. They've been in Night City, what, 50 years? Yet still, they cling to a tribal mentality. Their distrust of outsiders... Mindenkinek megpontja, mint nomád. Not interested. Not a money job for me. Just need an inn with Mama Brigitte. Voodoo chef. Brigitte and her lapdog T. Neptune have been frozen several days now. Ever since we shrouded... Na, itt van azért a háttérben a... hekkelgetés. You were sent here to free them. Csak nem mi csináljuk, tehát ennyi. Do you know why they didn't tell you everything? Because you're a Ranyan. That's what they call outsiders brought in for special jobs, floor rags. When you're no longer needed, they chuck you. A fate for all Ranyans. Na. You have Brigitte? And how'd you manage that? When we took the mall, we knew the VDBs at Sem Runners. T. Neptune breached first to see what was going on. When we iced him, Brigitte dove in after him, used him to shield herself. Tough cookie that one, but still finds herself stuck. Okay, karakter. Higgadság, ugye? Jól látom. És pont 2, tehát 8. Okay, tehát... Okay. You're bluffing. Got your back against the wall, can't budge, no room to dodge the bullet. I see no reason why both of us shouldn't walk out of here alive. Igazából szerintem semmi extra nem lesz. One what's best for me. Altruism now part of the Netwatch mission? You don't gotta like us to see we're better partners than the Voodoo Boys. Sure, you might free Brigitte. Can't have much of a combo with her if you're dead. Got anything to back that claim? That the voodoos want to set me up? Wanna. They did it already. Soon as you handed over your link, slipped in the Spectre and a virus. Talking as if he was there. He's working you. So obvious it hurts. Ask for proof. Besides, I'd know. That so? Then please take a look. Run a system diagnostic. Fine. Talán jobb is, hogy a voodoo-t követem, mert akkor akit érdekel, az megnézi a Sovi-nak ezt a részét. Nothing out of place. No trace of duty again. Then cross-check the result against the first. Készenlét 738 másodperc egyezése. Cuz it's not a real scan, it's a copy. The data collection. Why would you target Pacifica's runners? That's the job. This is about Rezoagua, isn't it? Can't have an Indian net where you aren't welcome. Mondd el mindent, én már tudom. No such thing as an independent net. If the voodoo boys breach the Black Wall, we'll all be fucked one way or the other. Brigitte and the other one, Neptune. What's their condition? Tags are active, so the VDBs must be keeping them alive from their side. But they can't sustain that. They cannot, which in turn makes Brigitte and T less useful to us. Tried using their interface to breach the voodoo subnet, but Brigitte proved stubborn. She managed to take some bites out of our systems before we secured her. Little taste of your own medicine. What's your beef with the voodoos? Any idea how many attacks from behind the Black Wall we neutralized last year? Want me to guess? So you don't know. No one in Night City knows, outside of us. And no one wants to know. People imagine it as a great border wall, a one-time solution to protect humanity forever. Whereas, it's more like a torn open trash bag taped over a busted window. And the voodoo boys will not stop poking holes in the fucking thing. Okay. All right. What are you offering? A compromise.
I'll fish the voodoo virus out of your system. And I release both Brigitte and T. Neptune. They'll wake up like nothing ever happened. Not to worry. And all you gotta do is let us walk. With our data. Thoughts? Clocks flipping digits. Na, és akkor nem, srácok. Jó? Tehát... Digits flipping fast on the clock. Mondom, ha valakit érdekel a Sawinak ez a rész, ez a döntése, ez a vonala, történetvonala, akkor szóljatok, aztán leírom, hogy pontosan hanyadik résztől van ez. Mondom, hogy tizenvalahanyadikra emlékszem. Várjátok, mi is a cím? Nem tudom. Nem tudom, hogy adott valami címet neki, de már sem emlékszem. Jó, hát nem mostanában volt. Csak hittem, azt hittem, hogy eszembe jut, de nem. Hogy akkor hogy alakul egy picit a történet? És én az a helyzet, hogy erre is kíváncsi lennék, hogy, mert most ugye akkor életbe hagyjuk a Netwatch ügynököt. Később majd visszajön-e a Netwatch hozzánk? Tehát, hogy tudunk velük tovább dolgozni? Úgy gondolom amúgy, hogy igen. És azért akarom most a Voodoo Boyt megpróbálni, hogy ott ki tudok-e csikarni más szálat. Sajnos az a gyanúm, hogy nem. De megnézzük! De eddig el akartam menni én is, jó? Hogy lássuk, hogy a Netwatch az mit csinál. Milyen ajánlata van. Na, és akkor szépen... segítettünk nekik. Hey V, you all right? Give me a sec. You look just like him a sec ago. Thanks. Wasn't asking. Oh, what happened? The net pig was right. Voodoos were blowing smoke. Mm-hmm. Soon as you gave them access to the Netwatch web, they roasted all the agents. And you. Jó, nem mondok semmit. Ugye? Tehát nem mondok semmit. Nézzétek majd meg a Sovinak a végigjátszását is. Ezen a részen. So, na, várjunk, tehát... Akkor, hát szerintem a legjobb akkor ez, hogy akkor az én agyam miért nem folyékony, váltsunk szót Placiddel. Tehát most megpróbálok nagyon kedves lenni Placidékkel, a Voodoo Boysosokkal. Most mondom, kíváncsi vagyok, hogy utána még mi lesz velük. Then why is my brain not a pile of hot goo? You know, you finally grew a pair, toughed it out. Think the voodoo's freed Brigitte? Seems that was their plan. Worked thanks to you, I'd say. After the voodoos turned you into a fucking kamikaze drone. Who'd take a job from us spooky-ass voodoo boys? Placide took you for pathetic gutter trash, someone who no one's ever gonna come looking for. Tehát egy picit most úgy döntöttem, hogy hülyek maradunk ugye a cég ellenességünkhöz, a Netwatch-sal szemben, ugye? So. És mint nomádok is, akkor jól döntöttünk. De a Voodoo-val szemben már engedékenyebbek leszünk. Pedig ugye a Cyberpunk szabály ne bízz senkiben. Ugye? Tehát hogy jó, persze vannak társaid, barátaid, de az egy szabály, hogy ne bízz senkiben. Na. Felt like those words came to you awful easy. Nem tudom, én zseniális szerintem ez a játék. But I guess you have your good days. Jó ez, tehát oké, nem hoz bele újat. De hát, bár igazából a Cyberpunkban sem lehet, már elég rég, már a 80-es évektől már nem nagyon lehet belevinni újat. Ennyi, hát már ott már az írók, már nagyon frankon mindezt már előre látták, kitalálták, stb. Értitek. Szóval nem kell itt okoskodni.
Mint ahogy... Na jó, még mindig nem mondok semmit, igen. Ugye ő volt a főnök. Sasquatch. Quatch. Az állatok csoportvezetője 2075 óta... Na, hát akkor nem olyan rég van. Hajlandóságot mutat. Gondolom ott azért nem olyan hosszadalmas egy vezetőnek a uralkodása. Hajlandóság mutatott meghallgatni az alárendeltjeit, de nem tűrt lazasságot a fegyelemben, sem, hát ez normális, volt sem tiszteletlenséget a tekintélyével szemben. Fizikai képessége félelmetes, intelligenciája átlagos, de jóval az átlag feletti ravassága és ügyessége, az állatok banda jellemzője, Poto olyan magas szintű műszaki készséget terén mutatott hiányosságait, erősségei, felelő, széltudásos, blablabla, jó, ez nem ér már, mert már múlt. Nekünk legalábbis. Na, és akkor meg is volt a szintlépés, szerencsére. És akkor nézzük a higgadtság. Igen. Kritikus sebzést. Hát jó, most még jobban fogunk tudni lopakodni, ami végső soron ugye nekünk nagyon hasznos. Most melyik a legalacsonyabb? A reflexek. Igen. Igen, oldom, nekem itt már nem is tudom, hogy már hányas volt az intelligencia gyerekek. Szinte mindent arra raktam. Mert hát céges. Jó, na, és akkor megint van egy pontunk, minden gyiknél. A Sovinál például itt nagyon jó elbeszélgettek például a filmről, ami ment a háttérben. Na nézzük, srácok. És ezért mondom, hogy De még mindig nincs vége. Na, az a helyzet, hogy még mindig nincs vége ennek a hackeres, cyber téres vonalnak. Tehát még hagyjuk majd. Majd utána lelkendezek, jó? Majd nagyot. Kapott adat, nem elérhető. Tyú, ez teljesen ilyen kettes számrendszerben van. Lehet, hogy amúgy egy programozó ezt így tudná valahogy értelmezni. Na. Erekje ajánlat. Feladó Evelyn Parker. Címzett blablabla, különleges ügynök. Ha folyamatosan csak átirányít engem a felelős személyhez, másik vevőt fogok keresni az erekjének. Tudom, hogy húzza az időt, amíg ellenőriznek, de csak az idejét vesztegeti. Minden információt megadtam, amire szükségük van. Hozzáférek az erekje 2.0-hoz, 2.0-hoz, a Johnny Silverhand személyiség mintát tartalmazó biochiphez. És tudom, hogy nem holmi random lenyomatra vágynak, hanem az övére, hogy kapcsolatba léphessenek aval. Zseniális. Feladó blablabla, tehát visszaválasz. Ez a megszokott eljárás, több információra van szükségünk, hogy hitelesíthessük a tranzakciót az ön által kért összegre. Az emberek, akik eredetileg társultak magával, hogy megszerezzék a csipet, kik ők pontosan, és miért érdekli őket Johnny Silverhand személyiség mintája. Ki vezette a biochip ellopására kitervelt akciót? Kik voltak a társai? Mi az ereké technikai specifikációi? Visszaválasz! Ez viszont nem egy megszokott ajánlat, szóval hagyjon a megszokott eljárás dumával, ez itt egy tűzforró araszak a technológia. Ami pedig a művelet vezetőjét illeti, azt hittem világosan kiderült, hogy én vagyok az. Ezért is beszél most velem. A többiek, mindegy, pedig a Voodoo Boys egy amit valószínűleg már tudott. Az ügynök, akivel legutóbb beszéltem, védelmet és új személyazonosságot ígért, ha lezajlott az átadás. Elvárom, hogy betartsák az ígéretüket. Mademoiselle Leave Paul Dance, nem mindegy, feladó Lalo, helyi kiszolgáló. Basszus, ezt nem tudjuk kódolni? Valahogy? Tehát gondolom... Mademoiselle... Címzett helyi kiszolgáló. Ez mi lehet? Kiválasztás, kilépés, körgetés. Nem tudom kódolni. Basszus, de kell. Ezért kíváncsi lettem volna, hogy ez micsoda.
Na, jól van srácok, a háló amúgy. Tikalauz, állítsuk meg. Myers-t. BBS, ó, ez micsoda. A BBS, ugye, az, arról múltkor beszéltem, ugye, tehát, hogy a most, a nálunk lévő információk szerint, ugye ez egy bulletin board system, tehát 90-es évek elején üzemelt, magán, hát elsősorban magán emberek üzemeltették, ilyen betárcsázós internet idején volt ez, ugye. Nagyjából, hogy mindent elmondtam róla. Én úgy emlékszem, hogy találunk is róla majd könyvet, vagy már találtunk róla? Mi mindegy, nem tudom. Na nézzük meg. Tehát itt a BBS, a Cyberpunk asztali szerepjáték világában adaterődöt is jelent. Ugye ez természetesen ez a mi értelmezésünk szerint nem adaterőd, hanem mondom egy ilyen ugyanolyan emberek, mint akik ugye otthon vannak, volt egy számítógép is, azt megosztották a neten, a rajta lévő tartalmat, bizonyos tartalmakat, és ennyi. És ugye, tehát az nagyon korlátozott volt. Tehát itt nem az volt, hogy egyszerre több ember, több százan tudták böngészni azt a netet, hát tehogy is. Vagy azt a helyet. Jó, na jó, jó. Ja, hülye vagyok, mert nem így kell. 60. 66-os út. Várjátok, nézzük még meg azért, hogy itt még a hálóban mi van. Mert ezek nem rémlenek nekem, ugye, hogy ez a sima neten így itt volt. Ezek az oldalak. Hogy tudunk visszamenni? Basszus, hogy tudunk visszalépni az előző oldalra? Bartnos kollektíva? Ugye ilyen üzeneteket kapunk nagyjából. Ugye tőlük, de hogy, basszus, tehát... Miért nem tudok ilyenkor visszamenni? Ja, na jó, így, akkor így. Ah, ez már, szerintem ezt már néztük, így. Orbitaler, jó, hát itt egy kicsit több minden van. Szerintem legalábbis. Vissza lehet majd ide jönni? Nem vagyok benne biztos, az a baj. Nem, miért nem lehet ezt magunkkal vinni? Mert az a baj, hogy sok időm nincsen, baszki kuri, és szeretnék haladni a sztorival. Hát ezt magammal vinném pedig. Buli, ez lehet, hogy egy easter egg, ugye a... Fú, mi volt annak a játéknak a teljes címe? Mindegy, valami buli. Vagy bali, nem tudom, hogy kell pontosan ejteni. Ez lehet, hogy egy easter egg neki. Ó, de kár, bassza meg. Úgy emlékszem, hogy a Sovinál sem lehetett ide bemenni. Pedig ő ugye... A Netwatch-sal szövetkezett. És az is tök jó, tehát ez a nebi senkiben, ez ott is megvolt. De nem tudom, most már óvatosan majd nézem a végigjátszásait. Megint. Ugye nem akarok, tehát hogy innentől kezdve, hogy ő egy picit a Netwatch mellett döntött. Hát a voodoo szerintem az nagyjából ugyanaz a szint. Most, na jó, majd nem mondok semmit. Ó, basszus, és... Ezt, jó. Jó. Na jó, akkor menjünk.
Gondolhatjátok, hogy én borzalmasan körbenéztem. Amikor egyedül játszottam elsőre. Még irgalmatlanul sok hely van még itt benn, értitek? Basszus, amit most ugye végignézhetünk. Jó. Szóval vannak itt azért jó hacker sztorik, és ugye igazából szerintem teljesen úgy ismerjük meg, hogyha most visszatölteném az állást, és akkor a Netwatch-ot is hirtelen végigjátszanám, értitek? Csak hát ez nem így működik egy ilyen típusú játéknál. Hiszen az ki tudja, hogy a későbbek folyamán akkor még ott mi lesz. Tehát itt most mindent összeszedhetnénk. Mindent összeszedhetnénk, srácok, de... folyamatosan nézem így a... órát, és... tehát hogyha még valamilyen szintig ilyen el akarok jutni, basszus... Akkor menni kell, bocs. Tehát most már ezt így úgymond vigyük el egy bizonyos részig. Csodálkozol, mi? Pocok. Because I can take you. Gondolkodok, jó, mutasd az utat. Üdj be a hátsülésre. Jó, mert mi visszamehetnénk mi is, és tök jó lenne, csak így most az időt húzzuk. És most minél hamarabb, gyerekek, akkor menjünk ide vissza, jó? Tudom, kicsit furcsa, hogy most kapkodok, de... de ott az utcán amúgy is tudunk mászkálni, értitek? Tehát vissza tudunk ott majd jönni. Vissza tudunk majd még jönni, srácok, oda. The guy you sent to the gym didn't make it, looks like. You let loose in the gym? With what exactly? A virus? A vectored electromag impulse? I saw it before my own fuses popped. Your guys shredding tags in the Netwatch agents in Mosley's grid. It is called Kiva Lelimir. He who swallowed it. 10 Netwatch agents swallow it. It destroyed the grid. The BBSs. But not you. You vomit light back up. Looks like you fucked up. What's Brigitte make of it all? We must head under. This is not over. Netwatch will return. Yeah, ismerős a... I hope you will not lead him to the grid. He is Ragnon. Nothing special. You see these guns? I saw them. Sorti konya. Ve tut mun sorti. Mondanám a Szovinak, ha nézi esetleg, hogy a Szovi innentől ne néz tovább, de hát... tehát, hogy... pont ez egy picit a vicc, hogy... ez annyira... vicc. Annyira hozzá tartozik ez a fősztorihoz, hogy ezt ő sem hagyta ki. You must be Brigitte. Hard woman to find. You have something for me. You know about the biochip, don't you? Yes, and we must check its condition. Viszont hát persze, hogy tud. Jaj, már. Sőt, hát a Netwatch is tud. Milyen kis hülyék vagyunk.
Talán ez egy picit, ennek kicsit kevésbé van éle. Mondtam, most nagyon óvatos akarok lenni velük. You came to us in a bad time. That's supposed to be an apology? You will get apology when you say how much you want for the chip. If it is in good condition, of course. Amúgy az a helyzet, srácok, hogy... Tehát most gondoljatok bele, miért kéne nekik velem tisztességesen játszani? Evelyn úgy át baszta őket is, meg szinte mindenkit, Evelyn Parker. Ugye nézzük meg, Netwatch-sal is üzletelt, Voodoo Boy-jal is üzletelt, mindenben benne voltak ezek. Minket is megpróbált megkörnyékezni, értek? Tehát... Senkiben nem szabad megbízni. Jó, jó. Nem a Witcher vonalat követi, a Witchert mi teszi nagyjá? A Witchert azt teszi nagyjá, hogy ott szinte teljesen arról szól az egész leginkább játék, de ugye regények is, hogy nincs jó vagy rossz döntés. Csak rossz vagy kevésbé rossz, ugye? Ugye így meg lehetne fogalmazni. Viszont itt ezt nem vették át, itt igenis a Cyberpunkot viszik tovább. Nagyon jó. Nem hagyták, hogy, értitek, nem hagyták, hogy elnyomja a Witcher vonal a Cyberpunk vonalat. No. Erre gondolok, hogy ezt én megpróbálnám most, gyerekek, jó? Tehát mondtam, most nagyon hanyat vágom magam most nekik. És kíváncsi vagyok, hogy máshogy lesz ez én vonalam. Egy picit. Én arra számítok, hogy igen, de hát... Sajnos ugye már láttuk a játékokban, hogy tök mindegy, hogy itt mit görcsölünk a döntéseknél igazából. Van egy fővonal, és tök mindegy, hogy mit választasz. És erre akkor jössz rá, amikor újra játszod a játékot. Access is all yours. Want this thing out of my head ASAP. Oh. Man, nothing but problems ever since Compeggy. Te is meglepődtél, mi? Soul capable of getting this thing out of me without scrambling my brain. You commissioned the heist. So I figured you must know something. You've got it. Mondom, attól félek, hogy szerintem tök mindegy, mit csinálunk. És ez óriási hiba. Tehát kedves fejlesztők, akkor inkább... Tehát minek ez a sok párbeszéd? Minek húzzátok az időt? Tehát vagy akkor rakjátok bele azt a rohadt... másik elágazást, vonalat... történetszállat, vagy akkor ne? Tehát felesleges. Evelyn Parker. Name ring a bell? Ah, the doll. The whore. You found us because she led you to us. She has proved not completely useless after all. Listen, can you help me or not? Yes, of course, but not here. We will go to the crib, where you must give us access to the chip. Once we have the data we need, we will do our best to help you. Én amúgy arra számítok, hogy azért ilyenkor, ilyen esetekben azért Johnny megjelenik. Mint ahogy a Netwatch-nál is megjelent. Seriously? Haven't done enough for you already? There is no other way. To remove it, we must first examine it. If you fuck up, you're left empty-handed. That it? I gave my word. We will help you. Then, after you. Nem, én erre a vonalra vagyok kíváncsi. A többi igazából szerintem az tuti, hogy nincs. You guys sure seem to love this place. But honestly, you don't give off a strong religious vibe. We left our gods on Haiti, yet we are strong here without them. Tehát a mérnök, akit majd keresünk, ugye majd a... Basszus. Haj, kinek a segítségével mondjátok már, rúg! Végre eszembe jutott Nácsi. Ma Istenem! Mennyire vagány ez a helyszín is. Mennyire vagány. Ja igen, még valami, remélem nem megy tovább most ez a hülye picsa. Hogy... Tehát, hogy ők így közelebb állnak a Haiti, tehát Voodoo Haiti. De ugye a regi az jamaikai. Most ugye
nem néztem pontosan utána annak a számnak, de az nekem az abszolút reginek tűnt. De ugye az jamaikai. Na most a Haiti, tehát ez a Pacifika, ez nem úgy van, hogy csak Haitis ilyen csókák vannak itt. Tehát ez a ilyen kitaszított, más bőrszínű embereknek ugye ez a tömörülése. Na mindegy. Tehát mielőtt még valaki itt hülyének néz, hogy nem elítéltem meg a reginél jamahikai jamahikát. Ez szerintem ez semmi. Egy biztos, hogy ez a vonal, ez más lesz, mint a Sovinál. Na, ezt sem akarom elmondani, mert hiszen hogy pont én mondtam nektek, hogy ugye nézzétek meg a Sovinak ezt a végigjátszását, hogy nála itt ez hogy alakul. De ez mennyire vagány, basszus. Megyünk így le a föld alá, a francba. Nagyon jó, nagyon jó. Ezt Sovi ugyanúgy megcsinálta. Ezt a részét ugyanúgy megcsinálta. Annak ellenére, hogy ugye netvacsos volt. De annak meg lesz majd a fejleménye, hogy miért. This way. Tehát itt azért egész jól így elágazott egy pillanatra a játék. The Watcher did not notice the biochip in you. Strange. Never gave him a chance. Good. It would complicate our work. This an old subway tunnel? No. Part of the transcontinental maglev system. When all states were connected. Like the net, it too crumbled after the war. Vieux et courant. Csodálkoznék, ha rosszabbul végződne. Tehát azért mondom, hogy itt egyrésztről már a Netwatch-sal szemben is ugye mellettük döntöttünk. Nagyon magány, itt vannak ilyen belé, ilyen szizék. Hogy nevezik ezt? Milyen székek váratok? Mindegy, hacker szék, jó? Azt mindig ugye láttátok, hogy amikor ugye mi ilyen valamire csatlakozunk, akkor ugye mindig így a alkarunkból húzzuk elő azt, amit USB kábel, ez hasonlatos valamit. Tehát, hogy vannak ilyen mobil ugye ilyen eszközök is, sőt, nekünk be is van építve. De 2020-asban, tehát, hogy külön eszközként is létezhetett, nem csak beépített. Amivel így be tudunk lépni, ugye így a hálózatba, tudunk hackelgetni. Jó, értedek, tehát én személy szerint egy picit sajnálom, hogy nem vettek át többet az asztali szerepjátéknak a hackeléséből, de abszolút meg tudom érteni. Viszont mondom, ha mögé nézünk, akkor én úgy gondolom, hogy nincs igaza a Gretnek. Igenis, itt a háttérben itt nagyon komoly hackelgetések, mert csak nem mi csináljuk, hanem a történet ugye kirajzolja előttünk. How's all this any different from plain old net running? The interface shows you the data layers direct from the net. Readable, of course. What the basic runners see is only a map. They cannot see beneath the surface. Their tech, it is too weak. Nagyon figyeljetek. How do I know I'll come back? Do I get some guarantee? You will be inside our data fortress. Under watch. Under your watch? If you knew what is out there in the cyberspace, you would not be so choosy. Jó. Az a helyzet, amúgy azon gondolkodom, hogy... Tehát ugye nomád karaktert indítottam. Én szerintem... Nála majd egy bizonyos szinten meg kéne állnom majd a hacker szintekkel, vagy a hacker szinttel. Hiszen ő egy nomád. Nem, jó, tehát hogy úgy van megcsinálni, hogy egy nomád is lehet persze hacker, de én azt mondom, hogy igazán profi hacker a Cyberpunk világába az vagy egy céges, vagy ugye valami olyasmi, aki Night City-ben nőtt föl. Én úgy gondolom. Aztán lehet, hogy rosszul gondolom. Guess all this means you got your own synth tech interface.
We have our own versions of all. We do not use anything from the city. Okay, hang on. I want to know what you need. We wish to contact Alt. Ott van, zseniális. Alt? The relic. Ott van, zseniális. It is our only lead. Alt Cunningham. Heard of her? Oh. Where? Aki egy kicsit ismeri is a Cyberpunk világát, az mindenki hallott róla. Nyugodtan elmondhatjuk ezt neki. From Johnny. Though granted not much. Hiszen tudja, hogy mi a szitu, szerintem. Tell her what? About us. Aha. Na. Én óvatos voltam. De mondom, tényleg most ezt ezért csinálom, hogy egy picit hűvösen váltunk el mi a Voodoo Boytól. És arra leszek kíváncsi, hogy ezek után ezekkel a válaszokkal változik-e ez. Szóvinál meg más volt. Construct's active. Let's me and Johnny shoot the shit every now and then. We will look at this too. What? Think I'm hallucinating? Found myself an imaginary friend? Little is known of how an engram might exist within a human's neural network. Tell you one thing. Doesn't shake out well for the human. És ugye tudom, azt mondtam, hogy nem bízunk meg senkiben. De ez most, tehát az első végigjátszásra nem is bíztam bennük. What's your plan to contact Alt? We tried to cut out a unique piece of silver hand. Zseniális, hogy ezt is így behozták, visszahozták. If something of the human is left up. Zseniális, gyerekek, zseniális. Well, what? Csak ez ismerni kell egy picit ismerni kell a. Well, now you know. Direction connected. Connection stop. Hát, jó, menj a légfürdőbe. Jó, egy picit. Nagyon kevés jutalom van rá. Johnny-nál nincs úgy. Voodoo Boys-os tag, és nyilván csak ennyi, de amúgy jó kis csajszi. Jó, ezeket. Óvatosságból felszedem, de az a helyzet, hogy ha nem rontom el valamiért a helyzetet, Akkor ezt utána is föl tudjuk majd szedni ezeket. De mennyire vagány ez a helyszín! De atya úristen! Hát egy tök ilyen tipikus sejtelmes hacker barlang. Nagyon jó. Imádom gyerekek. No jól van, viszont bármennyire is imádom, ránézek az órára, aha. És ezt mindenféleképpen meg akarom csinálni, valameddig. The black wall. No. What is it exactly? I mean, I know. You know only what the Netwatch tell you. The final bastion against the post-war AIs. The great victory of humanity over chaos. That would be your Saturday morning Netwatch propaganda. But the black wall is an AI itself. The boundary condition let nothing. Több mi akkor, mint egy tűzfal. If the AIs thought like people, they would call it a traitor. What exactly do you want from Alt? All of you. Alt, the only one can give us safe passage past the black wall. When the change comes, we wish to be on the winning side. The change? When the Black Wall was built, everyone think the ice would be enough. Keep the wild AIs out, away. But technology advances, it cannot be stopped, and now, catastrophe come again. This is sure, and soon. The corporations, they do not see the danger. But we will be ready. Johnny, looks like you're the bait. You okay with that? Yeah, whatever. Just do what she says. Oh, come on. Not the tub. We must prepare you for the dive into cyberspace. As us. Accustomed to the neural demand. Don't try and get out of this, V. Just do what she says. I'm not about to sizzle with you. Let's do this.
Tényleg nagyon kíváncsi leszek, hogy változik-e bármiben is a... voodoo sztori. Na most nagyon, nagyon, nagyon kedves voltam velük, értitek? Tehát mondom, a első végigjátszásra nem. Abszolút te úgy voltam vele, hogy senkiben nem bízok. Johnny? Paris Blanchet. Nagyon jó, ez a rész, ez nagyon jó. Nekem kimondottan tetszik. Tehát én ugye mondtam, hogy én nagyon szeretem a Cyberpunkot, meg ezeket a ilyen kiberteres dolgokat, meg hackelgetésekről olvasni, tehát nem vagyok hacker. No. Egy picit talán jobban megoldhatták volna, ha bár szerintem meg lesz rá a magyarázat, de egy picit talán jobban megoldhatták volna a kiberteret, de hát azt gondoljunk bele, hogy ez megint mi munka. Ugye a legtöbb ilyen cyberpunkos regényben van, vagy filmben ugye ez ugye meg van rendesen csinálva. Ugye, hát ugye az általam olvasott az a például, mit tudom én, akár csak nézzük meg, srácok, a Ready Player One filmet, ugye, ott is, hogy meg van csinálva ez a cyberspace, kiber, tér. De ugye nekem nagyon tetszett például, ha bár egy-két helyen untatott a könyv, a Snow Crash. Where are we? This is our BBS, Data Fortress. Igen, ezt a szó is elmondta, ez nem hiba. Tehát ugye ez ilyen most, ez a akadás, meg a mozgás. It's all so alive. So real. Cyberspace moves, breathes at all times. The interface will adjust the ebb and flow of data to the capabilities of your brain. But you are an exceptional case. Seeing something more than I am. Yes. The cyberspace, it is always trop belle. Itt vannak velünk a többiek is. So, what now? We can begin. All is ready. We enhance your link to Silverhand's neural network for a short time to grab the fragment. We must find the data on Alt. Alt alone. Ennyi óra van. This should only take... Basszus, azt a mindenit. Ez még nagyon hosszú lesz. Ez még nagyon hosszú lesz. Há, gyerekek, nem baj. Én bírom én étlen szomjon. Nem tudok semmit mozogni, egyelőre. Ez az. What's happening? Tehát például ugye, akkor a Snow Crash-be is meg van csinálva rendesen így a kibertér. Sőt, tehát... Mintha tényleg egy másik világ lenne. Ugye, úgy van fölépítve ott is. Utcák, városok, sőt... telkeket vehettek magatoknak. Bármint, hogy a regényben természetesen. Tehát... ennyi. Tehát, hogy igazából tényleg a... Én nem nagyon tudok nektek olyan... filmet... regényt... játékot mondani, ahol nagyon így már tovább tudták ezt gondolni. Most akár ezek az mesterséges intelligenciákról van szó, vagy ugye tudatátvitelről. De valamelyik jól csűri csavarja. Van
majd. Van egy kis, van egy pár durva húzás a Johnnynak. Úristen. Na, nem tudom, mire figyeljek. Ne már, túl sok. Túl sok. Ezt, ide el akarok visszamenni, ide. De jó, de magán. Nagyon jó. Imádom, imádom. Jaj, ne már. Vissza tudunk menni? Már nem, ugye? Jó, jó, jó. Jól van. Ennyi, ennyi elég volt a önnön ünneplésünkből. You know exactly why I do it. No, nah. To piss Arasaka off enough so they'll give you a case of deep muscle lead poisoning? Ácsi, ne kapkodjunk, baszki. Bármilyen számsort keressünk. Nem tudok rá koncentrálni. Jó, ezek... Nem hiszem, hogy mondjuk ilyen helyen lenne a számsor. Nem hiszem. Szerintem ez sokkal mélyebb lesz. Például a Kenningennél esetleg egy kapcsolatban. But I'm the only one with a vision. So unless you got a better one, like I said, go fuck yourself. Zseniális, ez is, tehát aki, aki játszik, asztali szerepjáték a 2020-szal, hát az szerintem ezért megőrül. Said you weren't coming tonight. Not if I can help it. Changed my mind. Alt Cunningham. Look at you, all hot and bothered. Jó, hát ez biztos, hogy igen, itt ez fölsikít. Nekem csak ennyi, hogy ezt ugye ismerem. És, tehát hogy, ugye, hogy hogy lesz tovább gondolva? Mert ez ugye, ez a történés, ez Arasaka torony megtámadása előtti időszak. És alt időszaka, tehát alt Cunningham. Akkor még egy grupi. Na jó, hát. Többet nem hiszem, hogy el kéne mondanom bármit is. Hát de mondjuk belegondolok, hogy tényleg ilyen mondjuk egy Metallica bulini mi lehet. Jézus. Csak úgy mondtam valamit. De akár vagyunk egy rappes valami zenekart is mondhatni. Goodness gracious me. A damn shame that's that. Jó, közben nézelődöm, srácok, jó? Bármi infót. Ez aztán nagy kár. Johnny. What? Smoking after sex not zen enough for you? We gotta rewrite the art of war too? We're done, Johnny. Tök mindegy, hogy már mit válaszolunk. Talán a legtöbb infóval kecsegtetőt. So go on, say it. You can be such a bastard sometimes, Johnny. Man, are you on my ass today? Not just today. How is it subtlety goes so far over your head? Weird for an artist. Things were swimming. What? Change your mind? Eats at my gut. Cause you knew what you were signing up for. Look, if you were just another charismatic, narcissistic douche canoe running around after his dream with his head up his ass, I couldn't care less.
But? It's all a lie. That concert, samurai, all of it. A ginormous fiction. You're not a rocker boy, Johnny. Face it. Oh, that guy, that rocker boy. Wired wackos on the corners, frothing at the mouth as they scream death to Arasaka. Huh, I get it. Like to fix your men, huh? Not the first to try, believe me. Honestly, I've got better things to do. Just hoped I'd help you realize you're deluding yourself. And the doing anything about it, that's on you. You're afraid. You and Carrie both. Cowards. I alone have the balls to stand up to Arasaka, and boy, that terrifies you. All of you. Of course, Johnny S. Misunderstood by all Night City. That's it. That's the problem. You're confused. We came here to fuck each other's brains out, not analyze mine. Think we're done for the day, so you can fuck off. See, I thought... that this meant something, that we're close, so close you can give me shit about everything I do? Got quite the imagination then. Where you going? Got somewhere to be. Igyekeztem úgy viselkedni, hogy tényleg egy nagy paraszt legyen. Zseniális, ez is benne van. So how long you think? Let's get out of here. Join us for a drop, Silver Rocker. Fuck off. Whoa, a short fuse on this one, huh? No! Hát igen, menni kell a sztorinak, bizony. Menni kell a sztorinak, gyerekek, tehát ez mindig így végződik. Hiszen ez a múlt. Tehát ez már megtörtént. Nem tudom, nem tudok nézelődni. Ott macska. Really did you, didn't they? Most javítsatok ki, ha tévednék, már aki ismeri a rendes szerepjátékot, hogy itt ezen a ponton nem a Trauma Team menti meg Johnny-t? Vagy jön elérte? Én valami ilyesmire emlékszem. Rise and shine. Been a while, Johnny boy. How long did you say? 2 weeks since I last cobbled you up? 2023, igen. Hát ez még Arasaka torony előtt, Tirész. No. Well, how's it look down there? Well, shove so many tubes up your ass that you're about 2 mods off from pissing espresso and milk froth. Also tossed in a synthetic liver. Old woman's looking worse than a paper bag full of shit. Great. Now I can live forever. Just as well.
Hát akkor picit nézzünk körül. Amúgy most eszembe jutott még egy... remélem nem boxoltam bele a mikrofonba. Amúgy eszembe jutott most még egy azért számsor, csak ugye azt hogy írjuk be. Az pedig ugye az Arasaka torony támadásnak a napja. Éve, hónap, sap, nap. Will? Jó, majd azt megnézzük. De lesz, hogy ezt próbáltam amúgy. Bullshit, you gonk son of a bitch. Didn't even bother to call. You were supposed to be back for your follow-up. Kid's like a son to me. So I see. Where's Alt? Where's who? Woman who was with me. He brought you and you alone. Fuck, they grabbed her. Nobody saw it? Ask your savior. Said his name was Thompson. Arasaka, wasn't it? It's always Arasaka with you. Cause it always is Arasaka. We gotta talk. All right. It's spitting glue, but she's holding tight. Get some rest. Even a few hours, but the stitch is set at least. Uh-huh. Johnny. Yeah, fuck it. You won't listen anyway. Javítsatok ki megint, ha tévednék. De ugye... Johnny nem volt... Nincs tisztában itt még, biztos. Alt Cunningham jelentőségével. És oké, hogy Arasaka elrabolta, de én úgy gondolom, hogy ő úgy tudja Johnny, hogy azért rabolták el Alt Cunninghamet, mert hogy neki jártsanak. Still waiting. They wanted her. You was just home. And you just stood there, dick in hand, gawking and dreaming of tomorrow. Would have shredded us both if I jumped in. You see the guy's reflexes? Of course not. He was that fast. Tech like that, you don't find in a dumpster. Végső soron szerintem, aki így a múltban megvan említve és be van hozva, az szerintem mindenki... tippem szerint szerepel a 2020-ban. Mint ottani szereplő vagy személy. What are you after? Chasing down a story? Fresh for the scream sheets? That why you scraped me up off the pavement? Nah, had my story. But then some cats tossed her in the back of a van and sped off. You, aim to do something about it? She was your output, wasn't she? Not your fucking business. Not sure, huh? Yeah. Heard there was tension, assorted goings-on. Honestly, could not care less about your fluttering hearts and loins. I want to know why Arasaka bagged her. Aha, igen. Jó, akkor szerintem itt megerősítést nyert akkor a tippem. Mert nem is a tippem, hanem amire én emlékszem, így a infokból. Alt kidnapping, it's collateral shit. They swiped her to get me. Igen. You even know what she does for a living? Girl's one of the best runners around. És ezt nem tudta Johnny. Kibaszott, hanem a legjobb hacker. So, one of how many? No, only linked to Arasaka's the fact that Johnny Silver ends boning her. And she's been working for ITS lately. Wrote some real smooth black eyes for them. Not to be duped in either sense of the term. Most hirtelen nem tudom, mi az ITS vagy ETS. Jó. Arasaka wants her. Abduction was a standard intercorp extraction. Nothing more. No, I'm too. Hang on. Alt was gonna meet you tonight. Said she could use my help. Wasn't kidding. Sokka tried this before, you know. Except Alt got lucky. Slipped through their mantis blades. Telling me she was afraid. And she went to you.
Yep. And frankly, I'm starting to see why. Okay, so what are they after? Soul Killer, an AI. Aha. Sound familiar at all? Of course. Így van. Ugye ezt már, erről szerintem ti már tudtok, vagy mit már tudunk ebben a végjátékban is. Bizony. Még szerintem föl is hívtam a figyelmeteket lélekölő. Grim, my man. You even imagine that rocker? Arasaka will be unstoppable. Soul Killer will flatline any runner who comes close to even trying to scratch its eyes. What a steaming load of shit. Let's go. Okay. What's your take then? I'm all ears. Oldest, tritest tale in the world. Arasaka was out to provoke me. And it worked. Srácok, és itt lesz vége. Remélem, remélem. Igen, mert innen még nagyon, egyrészt nagyon hosszú. Menet vár ránk. Nagyon hosszú menet vár ránk, és én már így kifutunk az időből. Tehát nagyon hosszú. Tehát ez nem az, hogy fél óra. Hát ha be lehet, hogy fél óra alatt le tudjuk majd. Majd meglátjuk a következő résznél, jó? Hogy le tudjuk-e a további események, a menetnek a hátralévő részét fél órában. Jó? Majd meglátjuk. Mert kell arra kéne kimennünk, jó? De még egy picit körbenézünk. Zseniális. Zseniális, mondom. Hagyjuk már, hogy szarabb a története, mint a Witchernek, jó? Tehát nem. Nem. Más. Annyit hajlandóvá kell is, hogy így van, más. Hát a szerepjáték, és regény, és más a mondani valója, de hogy ennek nem. Rohadt jó. Rohadt jó, és hogy ezt megfogták. Beszarok, nem mondjátok, hogy még a... Hát jó, hát egy pillanatra látszottak még a kapszulák is, a gyógyszerek, tered vagány. Azt is így megcsinálták. Meg tényleg annyit talán hajlandó vagyok megint csak elismerni, hogy igazából, tehát mondom, nem újítja meg, nem tesz hozzá Cyberpunk műfajhoz. Eddig is ezeket így nagyjából már megvoltak írva, meg stb. De ahogy ezt a játékot megcsinálták, a szerepjáték alapján, leginkább a történetet mondom, tehát hogy nem technikai oldalról, tehát hogy biztos, hogy lehetett volna szerintem komplikáltabb hackkelést csinálni. Én benne lettem volna. Sokan szerintem nem. Lehet, hogy így is még sokan a falra másznak tőle. De, tehát hogy nem ezt értem, hanem ugye a sztorit, a történetet. Nagyon jól megfogták ezt a Silverhand-es vonalat, és a Eltkeningemet, és a lélekölőt, meg stb. Ezt, igen, ezt kellett tovább vinni, basszus. Na, jól van! Kurva élet. Ja, most nem lehet menteni. Biztos? Várjunk elénk egy picit, mert volt már ilyen. Mentek mentő. Basszus, na, hát akkor gyerekek! Akkor tovább menjünk. Coming with? Where to? Arasaka Tower. To grab Alt, right back. Just you and me? You out of your fucking mind? We need to hurry up. Gondolkodom, hogy Johnny szerintem inkább ezt választaná. Hogy válaszolna. Come along, let you watch from the side. Igen, inkább ezt választaná, Johnny. Hát nem tudom, gyerekek, mikor mentünk. Tehát ameddig nem lehet menteni, addig nyomjuk, ennyi. Tehát itt nincs mese. Can't wait too long, though. You'll wait as long as you need to. 3 órás videó lesz? 3 órás videó lesz? Where the hell is Rogue? Sit. Stay. August 23. Ó, nos srácok, hát akkor itt fogunk menteni. És innen fogjuk folytatni. Nem tudom, hogy ez hanyadik rész, hogy jönnek egymás után majd, mert gondolom ez így jobb lenne, hogyha egyben meg tudjátok nézni ugye ezt a részt meg a következő részt, de majd meglátjuk, jó?
Jól van. Srácok, én elköszöntem. Hát biztos, hogy én délután játszani fogok a játékkal. Szerintem, nem akarom kijelenteni, hogy a legjobb, de az egyik legjobb rész ez a Voodoo Boys-os vonal, ahogy ugye megcsináltak neki a küldit, lementünk, meg most ez. Ez szerintem az egyik legjobb rész a játékban. Nem a legjobb, az egyik legjobb rész. Jó? Tehát sok ilyen van, de szerintem, hát jó, nem sok most, mit tudom én. Hát mindegy, öt. Jó? Amit így meg tudok említeni a játék folyamán, ami nagyon jó, abból az egyik. Jól van. Köszöntöm szépen a figyelmet, jók legyetek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!